Aba Botond vagyok, közlekedésmérnök. Mindenem a városi forgalom. 13 évig voltam a BKV vezérigazgatója. Érdekes módon, hogy nem elsősorban a tömegközlekedés kötött le, hanem maga a mozgás, tehát az, hogy jönnek, mennek a járgányok. Azért régi fotókat nézegetve azt lehet látni, hogy ilyen értelemben közlekedési szempontból sokkal lakhatóbb volt a város. Kevés forgalom volt, kevés járgánnyal. Hát igaz, hogy a villamosokon meglógtak az emberek. A házunk előtt, ahol laktam, ott ment a 4-es, 6-os, és az ikonikus vonala volt Budapestnek mindig. Aztán jöttek a farosi karuszok, amik ott egy kicsit felpesdítették az életet. Nem tudom, a villamos az nekem olyan, mint Budapestnek egy ilyen védjegye, vagy valami specifikuma. Mondanám szívesen, hogy hungarikum, de hát a járművek azok már nem azok régen. Aba Botond Budapesten született, ami Közép-Európa egyik legnagyobb és legnyüzsgőbb városa. Több ezer kilométeres úthálózattal és több millió utast szállító közösségi közlekedéssel. Engem elsősorban a dinamikája izgat a dolognak. Amikor jelzőlámpákkal foglalkoztam, akkor sem az érdekelt, hogy most hogy van beprogramozva az a lámpa, hanem hogy lehet előrejelezni, hogy növekszik a forgalom mondjuk a Budaörsi úton, akkor a belvárosi lámpákat hogy kell átállítani ahhoz, hogy mondjuk emberi körülményeket teremtsünk a járművezetők számára. Aba Botond a 70-es évek első felében a Műszaki Egyetemre járt. Jókor volt jó helyen, hiszen olyan tantárgyakat is tanulhatott, amelyeket nála idősebbek még nem. Nekünk marha nagy szerencsénk volt, mert mi voltunk az első évfolyam, szó szerint az első évfolyam, ahol informatikát tanítottak. A fiatal mérnök a Villatinál, vagyis a Villamos Automatikai Intézetnél helyezkedett el. Ez a vállalat felelt a fővárosi jelzőlámparendszer működtetéséért. Amikor elkezdtem dolgozni, akkor Budapesten még nem volt 100 jelzőlámpás csomópont. A rendőrök már kivonultak, hát ők úgy emlékszem, amikor a 70-es évek elején már eltűntek az utcasarkokról, meg az irányító bódékból, és maradt a távvezérlés és az elektronika. Akkor az akkori fejemmel azt mondom, hogy forradalmian új lépés volt, ma már nem számít teljesítménynek. Hát a legtöbb esetben egyetlen egy program futott mindenütt, éjjel-nappal, jobb esetben éjszakára kikapcsolták, hogy ne bosszantsa az embereket. Aztán a következő lépés, amiben már kezdőként én magam is részt vehettem, az a különböző időautomatikáknak a működtetése volt. Heti szinten lehetett programozni ezeket, mint manapság egy klímaberendezést mondjuk, hogy mikor mennyit teljesítsen. 1980-ban döntött úgy a fővárosi tanács akkor, hogy akkor a számítógépes jelzőlámpa vezérlést bevezeti, és akkor egy nagy háborúság után 1984-ben került átadásra a forgalmirányító központban ez a számítógépes jelzőlámpa vezérlés. Az agyát azt a Siemens készítette, a végperifériákat pedig a villatis kollégák magyar fejlesztésként, hungarikumként szintén. Azért ez egy tudomány. Tehát nem véletlen, hogy ezeknek a közúti forgalomtechnikai intézkedéseknek van egy viszonylag szigorú protokolljuk, hogy mit kell betartani. Nem tudják a mai közlekedők, budapestiek, hogy a jelzőlámpák hogy működnek. Azt hiszik, hogy elindulnak valahonnan, és aztán mindig jön a zöld, és akkor a zöld hullámmal eljutnak valahova. Igen ám, de az ellenkező irányban ezek az útidődiagramok már nem stimmelnek. Ott meg kell állítani valahol a forgalmat. Vagy egy másik titok ebben a rendszerben, hogy mennyi ideig tart a sárga. Hát ugye sárgára tilos behajtani. De a tervező mégis úgy gondolkodik, de ha mégis behajt valaki sárgára a kereszteződésbe, az ne legyen semmi balesetnek a forrása. A villati érintett részlege aztán beépült a BKV, vagyis a Budapesti Közlekedési Vállalat rendszerébe. A legnagyobb pártfunkcionáriusok és városi vezetők jártak oda, mint egy szentélybe, és csodálták meg, és nagyon boldogok voltunk, ha a végén nem szúrtak le bennünket, mert azért nem dicsérni jöttek elsősorban, hanem körülnézni és kritizálni. Úgy kell elképzelni, hogy volt egy nagy
Budapest térkép, ahol kis, félcentis nagyságú ledek jelezték az egy-egy csomópontnak a működését. Ha piros, akkor rossz volt, ha zöld, akkor jó volt. Körülbelül ennyit tudott a vizualizáció része, az informatikai számítógépes része sokkal többet tudott. Ezek mellett volt 2 sorban 8-8 monitor, amin azt láttuk, hogy megy a forgalom, nem megy a forgalom, meddig áll a dugó. A BKV-nál közben osztályvezetővé léptették elő. A motorizáció növekedésével egyre fontosabb lett a forgalomfejlesztési szakterület. Amikor átmentünk a BKV-be, akkor körülbelül 150 készülék volt már bekapcsolva a közúti forgalomirányító rendszerbe. Aztán ez utána nagyon ütemesen növekedett, amikor ugye a kábelezés és a távvezérlés ilyen primitív módja helyett egyrészt megjelentek a fénykábelek, másrészt pedig megjelentek a rádiós adatátviteli módok. Tulajdonképpen 80-as évek vége felé került elő az automatikus forgalomirányító rendszer gondolata, hogy valamilyen módon követni a tömegközlekedési eszközöket, mint a mai nagy GPS követés ugye már ezt megoldja, és beavatkozni akkor és ott, amikor és ahol szükséges vagy lehet. A BKV szakembereinek felkészültségére jellemző, hogy a 80-as években már a föld alatti forgalomban is lehetőség lett volna automatizálásra. Magyar mérnökök a francia technológia szovjet szerelvényekre való átültetésével elérték, hogy a metrók vezető nélkül fussanak. A BKV akkori vezetői ezt azonban kockázatosnak ítélték, és nem merték forgalomban is kipróbálni. Fontosabb volt számukra az egyre öregedő járműpark frissítése, hiszen az utasokat elsősorban az foglalkoztatta, hogy milyen körülmények között utaznak. Azért látni kell, hogy a csúcs teljesítmény időszakában, 90-es évek eleje, 80-as évek vége, a BKV több mint 3000 járművet üzemeltetett. Hévet, buszt, villamost, trollibuszt, mindent belevéve. Autóbuszból volt egyedül 1400 darab. Ezeknek a pótlása minden erőt és minden pénzügyi lehetőséget felemésztett, mert a finanszírozás is akkor is olyan volt, amilyen, és ezt látták a polgárok, és ezért ez a politikusoknak, a döntéshozóknak fontos volt. Másrészt pedig hát rendesen működtek az akkori lobbik, tehát ugye itt különösen az Ikarusnak volt nagyon komoly lobby ereje, és kellett cserélni a járműveket folyamatosan. Az államszocializmus fennmaradásának fontos feltétele volt, hogy a megélhetés olcsóbb legyen, mint a kapitalista nyugaton. Ezért az árakat mesterségesen alacsonyan tartották, legyen szó élelmiszerről, üzemanyagról vagy BKV jegyről. Hiába álltak elő a fiatal mérnökök újításokkal, fejlesztésekkel, a rendszer merev volt. 80-as évek végén, szigorúan még a rendszerváltozást megelőző években, a BKV-nak a költségfedezete 18% volt. Ez azt jelenti, hogy 18% jött jegy- és bérletbevételekből, és 82%-ot az állam tett hozzá. Ugye ez egy elég ambiciózus lehetőség volt, tehát nem nagyon nézte senki, hogy mire mennek el a források. Az ex-főnökömet egyszer megláttam a BKV folyosóin sétálni, a Dacó Józsefről van szó, és mondtam, hogy jöjjön már be egy kávéra. És megkérdeztem tőle szó szerint így, hogy Dacó elvtárs, mit csinálunk mi rosszul? Mire a válasz az volt, hogy fiam, ti nem csináltok semmit rosszul, csak neked nincs piros telefonod. Ezt ugye mindenki tudja, hogy ez mit jelent. Ha kellett 300 millió forint, hogy a hőbörgő szakszervezetek egy kicsit lecsillapodjanak, akkor volt 300 millió forint rá. Ami más oldalon viszont persze hát láttuk, mert azért nem voltunk vakok, hogy az ország eladósodásához vezetett. A 80-as évek végén világította át először a vállalatot egy nyugatnémet tanácsadó szervezet, ami egyébként egy német közlekedési cég leányvállalata volt. Abba Botond, mint a forgalomirányítás fejlesztési osztályvezetője, pontos képet kapott, milyen állapotban van a társaság. Kezdve a szervezeti rendtől egészen a könyvelésig mindenre tettek javaslatot, hogy csináljunk. Még mindig ott tartunk, hogy 90-et még nem értük el. Ennek a területnek voltam én a vezetője, és hát ezek a tanulmányok, meg résztanulmányok átmentek az én kezemen. Tulajdonképpen én voltam a magyarországi fogadópartner. És nagy képűségnek hangzik, de ez volt a tény. Néha többet tudtam a vállalat működéséről, mint az ezzel feljogosított vezérigazgató helyettesek. Amikor rákérdeztek, hogy merre van előre, akkor megvolt a válasz rá, hogy hát mit kellene, vagy mit lehetne egyáltalán javítani.
A tarifaemelés, a kihasználatlan viszonylatok csökkentése vagy megszüntetése a cég számára racionális, a tulajdonos fővárosnak és az azt irányító politikusoknak viszont kellemetlen döntés lett volna. Teljes átalakítás nem történt, de a BKV létszámát így is több ezerrel csökkentették, nyugdíjazásokkal vagy üzemegységek kiszervezésével. A részvénytársasági forma létrejött, aztán ebből lett zárt körűen működő 100%-os fővárosi tulajdonú részvénytársaság. Ez maga siker volt, hogy ezt az átalakítást sikerült másfél év alatt levezényelni, de nem léptünk tovább. Tehát az volt az elképzelés vagy javaslat, hogy a fővárosi közgyűlés tagjaiból szerveződjön egy igazgató tanács. Tehát maradjon meg a társadalmi felügyelet, maradjon meg a választott képviselők általi felügyelet, de aznak legyen mondjuk egy 51%-os szavazati joga a tulajdonosi körben, 49% szakértelemhez viszonyítva. Abba Botond 1993-ban vette át a cég irányítását. Ő lett a BKV történetének legfiatalabb vezérigazgatója. Hát ma már másként ítélem meg a válságokat. Tehát akkor a Hájog Kovács bátorságával mentünk neki, hát én voltam 40 éves, és azt gondoltam, hogy ide nekem az oroszlánt is, ezt is megoldjuk. A legnagyobb probléma a magas infláció volt. A jegy és a bérletárakat nem lehetett olyan ütemben emelni, ahogy az üzemanyag vagy az alkatrész árak emelkedtek. Csődhelyzet sose volt. Csőd az, amikor fizetésképtelenné válik egy vállalat, és ez még csak nem is fenyegette a BKV-t. Tudtunk úgy gazdálkodni, hogy ezt elkerüljük. A 90-es évek elején kritikussá vált egy-két területen a helyzet. Ilyen volt a járműgazdálkodás. 1400 autóbusz, de ezeknek az átlag életkora 20 év fölött volt. A villamos átlag életkora az talán 31 néhány év volt. Ugye a Tátra villamosok voltak az utolsók, amit beszereztünk, de az összes UV darabra azért 40-50 évet is futott. A hévszerelvények azok még mindig a gyártáskori eredetiek voltak, amik ugye szintén valamikor a 60-as, 70-es években kerültek beszerzésre, és akkor nem beszélek a kisföld alatti kocsijáról, amit hát valamikor 60-as években cseréltek le. Na most ebben a helyzetben a BKV kialakított egy stratégiát. A stratégia az volt, hogy először a mobil gördülő állományt kell lecserélni. Az autóbuszokkal kellett kezdeni, és kéznél voltak az Ikarus autóbuszok. Igen ám, de jöttek a különböző beszerzési kötelezettségek, versenyeztetés, közbeszerzés, ki mire tud finanszírozást teremteni, az sem volt mindegy. És jöttek a buszok, első körben, azt hiszem, ha jól emlékszem, akkor a 415-ös buszok jöttek. Az első darabokat vissza is kellett küldeni, mert nem volt alkalmas az ajtajuk felszállásra. Aztán jöttek a 435-ösök, jött egy 412-es sorozat, meg a 405-ösökről se feledkezzünk, mert ezek a minibuszok voltak. Különböző problémákkal kellett szembenézni, ilyen volt például a tűz állósága. Tehát azért az mégiscsak képtelenség, hogy egy busz kigyulladjon, és ne legyen benne tűzfal a motortér és az utastér között. Most azt kell mondjam utólag, hogy hála Istennek, hogy személyi sérülésben soha nem történt semmi, de akár lehetett is volna. És aztán eljött az a pillanat, amikor az Ikarus már nem bírta tovább a versenyt, és mi voltunk annak idején, kikiáltottak bennünket az Ikarus utolsó csatlósának. Szerettük volna megtartani a hazai buszgyártást elsődleges beszállítóként legalábbis, de aztán egy pillanat alatt átrendeződött a piac. A műszaki problémák mellett gond volt, hogy az Ikarusnak akkoriban nem volt alacsonypadlós csuklós busza. A 435-ös Ikarus nem volt akadálymentes, ráadásul nehezen bírta a pesti utakat. Igen, hát ezek a 435-ösök, ezek nagyon érdekesek voltak, mert egy mondás jut eszembe abból az időből, ugye az volt a baj, hogy a csukló utáni szerkezet az tulajdonképpen egy ilyen mérleghintaként működött, és rendszeresen odavágta a buszsofőr a Rákóczi úton a végét az autóbusznak. Ez egy nagy ütést adott az egész rendszernek, amitől az ajtók elromlottak. És akkor jöttek, hogy lehet Budapestre ilyen járművet hozni. Mivel mondtam, hogy talán először az utakat kellene megcsinálni, és nem a járműveket kellene kritizálni. Az Ikarusok helyett végül Volvo buszok jöttek Budapestre. Igaz, nem Svédországból. Azért érdekes ez a nyugat-európai piac. A Volvo ezeket a buszokat Lengyelországban gyártotta le. Tehát ilyen alapon nyugodtan lehetett volna Magyarországon is gyártatni a buszokat, mert körülbelül ugyanaz a technológia, körülbelül ugyanazok a műszaki fejlettségi színvonalon voltak. Talán még a magyarok egy kicsit jobb színvonalon is voltak. A járműbeszerzés mellett a tarifarendszer átalakításáról folyt állandó vita.
Kutatások is készültek, hogy kiderüljön, mekkora utasvesztéssel járnának a különböző szintű áremelések. Sokféle tarifarendszer jött szóba annak idején, én magam is a 90-es években ezen sokat dolgoztam. Időarányos a legegyszerűbb, utazási időarányos, de az nem ösztönöz gyorsabb szolgáltatásra. Tehát minél tovább utazik, nálam annál több jegyet kell váltani alapú. Ez időarányos, ez nem jó. Egy adott ponton túl természetesen egy megállóra vagy két megállóra egyébként jó lenne. Aztán van a zonális rendszer, amikor ha átlépek egy határt, akkor fizessek azért. Ez meg igazságtalanság, hogy valaki az utcának az egyik oldalán lakik és fizet, a másik oldalán lakik és nem fizet. Az én általam kidolgozott elképzelés, ami aztán utána hamvában halt és senki nem merte megvalósítani. Én úgy hívom, hogy tárcsás rendszer lenne. Képzeljük el Budapest térképét, mint egy tárcsát, mint egy ilyen vasúti tárcsát. Van egy központi magja, a jelzőterület, és aztán van egy szára, ahol a kaller megfogja. Na most a belvárosra, a belső magra célszerűen a nagykörút által körülvett területre lenne érvényes ez a jegy vagy bérlet, és azon túlmenően minden irányban, sugárirányban egy nyílre, tehát aki Újpesten lakik, és be akar jutni a belvárosba, annak ne kelljen azt a jegyet is kifizetni, amit a soroksári lakosnak ki kell fizetni a belvárosba való beutazásért. Tehát ilyen módon funkcióarányossá tettem volna a jegy- és bérletrendszert. Az ötlet nem valósult meg, ahogy több más a társaságot megreformáló intézkedés is csak terv maradt. A BKV nagyságrendileg egy akkora falat volt, ami megakadt a főváros torkán, és megakadt volna ugyanúgy a kormány torkán is, hogyha állami tulajdonba került. Nagyon sok embert érint, nagyon nagy a napi utasszám, érzékeny téma, mert valóban az utast nem érdekli az, hogy mikor mi megy jól, az a természetes. Itt mindig azra kell gondolni, hogy a BKV-nak olyan teljesítményt kell nyújtania, ami mindenkor minden kritikát kiáll. És hát ezt mindenki érzi, hogy ezt nem lehet. Tehát meg kell találni a szépséget abban, hogy megpróbálni mindig optimumot kihozni magamból, legyek akár vezérigazgató, vagy legyek akár járművezető. Aba Botond 13 éven át irányította a céget. Fontos poszt volt az övé, hiszen az országban működő közlekedési cégek közül a BKV szállította a legtöbb utast. Hamar elkapja az embert a gépszíj, amikor államfőkkel és miniszterekkel ülhet le egy fehér asztalhoz, vagy szerepel hetente a kamerák előtt, és kvázi celebbé válik már, vagy legalábbis egy közszereplővé. Most így, hogy kikerültem ebből a forgatagból, egyrészt kiderült az, hogy Budapesten kívül is van világ, másrészt Magyarországon kívül is van világ, de ami leginkább fontos, hogy és ezek nem fontosak. Tehát nem a körítés a fontos, nem a csillogás a fontos, hanem hogy mögötte megpróbáljon az ember értéket teremteni. Nem vagyok benne biztos, hogy nekünk sikerült. Igen, én szerettem vezérigazgató lenni, de rájöttem, hogy azért nem ez a csúcsa az életnek. Ezt komolyan gondolom. Persze még most is a BKV-val álmodom, még most is elő-előjön egy kollega, és nagy háborúkat vívunk magunkba. Érdekes, hogy a legkritikusabb kollégákkal sosem álmodok, mindig a barátokkal. Az egykori vezérigazgató szerint több meg nem valósult tervük is volt, amelyek jót tettek volna a város közlekedésének. A mai napig azt látom, hogy a Szentendrei és a Ráckevei hévvonalak összekapcsolása a Duna alatt az egy korszakos fejlesztés lenne. Mint ahogy ugyanúgy gondolom, hogy a nagyvasútban is az összeköttetés déli vagy kelenföldi pályaudvar és nyugati között egy korszakos jó döntés lenne. Miért jó ez? Ezért, mert fölösleges funkciókat kivisz a városból, a város szívéből, műszaki funkciókat, kereskedelmi és egyéb funkciókat. Ezt kívül, a városon kívül, a végállomásokon ugyanúgy lehet felépíteni és működtetni. Ugyanakkor viszont az utasok számára megspórol egy átszállást vagy kettőt. A nagy fejlesztések közül a 4-es metró építése kezdődött az ő irányítása alatt. A BKV-n belül külön projektigazgatósága volt a beruházásnak. Annyit mindenképpen szeretnék elmondani, hogy én annak vagyok híve, hogy arányosan kell fejleszteni a metrót, a villamost, és az autóbusz és trollibusz hálózatot is arányosan, itt ezen van hangsúly. Ha nem jön össze egy önálló vonalra való lehetőség, mondjuk metró esetében, mert nincs akkora költségvetési lehetőség, akkor még mindig ott vannak a régi ígéretek, megvalósítani Káposztás megye rákötését, megvalósítani a kapcsolatot a Őrsvezértéren a Gödöllői hévvel,
akkor még mindig van lehetőség továbbépíteni a 4-es metróvonalat, de ha csak néhány megállóval is mennyit használna, hogyha a Hungária körútot vagy a Bosnyák teret elérné végre a 4-es metró, és nem egy torzó lenne. Én úgy gondolom, hogy nem a politikának kellene erről dönteni, vagy legalábbis csak az legutolsó fokon. Kevésbé ismert, hogy Ababotondnak a trollibuszokkal is voltak tervei. Bár csendesebbek, mint a buszok, és a környezetet sem szennyezik közvetlenül, sok volt velük a probléma. Például a régi szovjet Ziukkal, amelyek esős időben utasokat ráztak meg. Én szívem szerint felszámoltam volna a trollibusz közlekedést. Volt szakmai berkekben egy olyan mondás, hogy a trollibusz egyesíti magában a busznak meg a villamosnak a rossz tulajdonságait. Én láttam olyan eseményeket trolli kapcsán, ami elképzelhetetlen lett volna. Például a Zeneakadémiával szemben a Nagykörút és a Király utca sarkán felső vezetékből kiakadta az áramszedő, és beköszönt az első emeleti ablakon, úgyhogy 2 ablaküveget betört. Hát most tessék elképzelni azt a lakost, akinek így beköszön egy áramszedő az ablakán. Ez csak gondot jelent. Akkor még nem voltak automata lehúzó rendszerek, még nem voltak önjáró trollibuszok. Na talán ez most már egy kicsit megenyhíti az én szigorúságomat is a trollibusszal szemben, de ráztak a trollibuszok. Még az utolsó pillanatig is nem tudtuk őket kivédeni, hogy ne rázzanak. Nem tudom megmondani, én szakmailag nem értek hozzá, hogy hol húzott át a feszültség, de egy dolog biztos, hogy panasz volt, és ezekben mindig szinte az utasnak volt igaza. Tehát nem tudtuk kivédeni. Bekergettük a trollikat azokba a szűk belvárosi utcákba, ahonnan nincs kiút, ahol csak hurka töltő módjára előre haladhat az ember. Most gondolok a Veselényi utcára, Dohány utcára. Ha valahol valami szabálytalan parkolás miatt a forgalom leállt, akkor ott minden leállt. Tehát nekem ez nehézséget jelentett. A vezérigazgató aztán visszakozott. A trollik maradtak, és velük együtt a problémák is. Vállalati szinten persze csak kis részt jelentettek a mindennapi működés és távlati fejlesztés gondjai között. Azt hittem, hogy nekem minden sikerülni fog. Ez nagyon nagy szabadságot adott, mert nem görcsöltem egy csomó döntésen. Később kiderült, hogy ezek a döntések azért, ha nem is megkérdőjelezhetők, de kikezdhetők. Aztán utána meg már azt gondolom, hogy vitt bennünket a sodra a folyamatoknak, az eseményeknek. Tehát végülis én munkatársaimmal soha nem adtam föl azt az elvet és koncepciót, hogy mi mentén haladjunk. A legsürgetőbb probléma a villamospark cseréje volt. A 40-50 éves UV villamosokat és a körúton közlekedő ipari csuklósokat is cserélni kellett. Gyakorlatilag a hannoveri villamosok beszerzése után merült fel elemi erővel, hogy talán új villamosokat is kellene beszerezni, nem csak ilyen 34 néhány éveseket. Akkor indult egy borzasztó versenyfutás az idővel, és a közbeszerzési szabályokkal. Gyakorlatilag sok cég le tudta volna gyártani azt, amire Budapestnek szüksége van, sokan versenyeztek is, aztán valahogy a pályázati szakasz, tehát a beadási időpontra nem maradt elég. Nem lett versenyhelyzet. Újra kellett indítani a közbeszerzést, amit végül sikerrel zártak le. Az alacsonypadlós kombinó villamosok váltották az IC-ket a körúton. Igen ám, de ugye a jó szerződéseknek van egyetlen jó pillanatuk, amikor a szerződést megköttetik, előtte meg utána meg háborúság az egész, és magát ezt a kombinó projektet is legalább 3-szor kellett megmenteni. Kezdetben azért, mert nem volt ajánlat, aztán utána, mert az ajánlat irreális volt, aztán utána pedig azért, mert kiderült, hogy törnek a vázszerkezetek az alumínium villamosban, amire az egész épült, tehát át kellett építeni az egészet acélszerkezetű járművekké. Na most ez nagyon frusztráló tud lenni, amikor az ember azt gondolja, hogy elindít egy sikeres projektet, örömmel aláírja a szerződést, és vigyorog a kamerába, és pezsgőt bont, és aztán utána egy idő után kiderül, hogy lehet kezdeni előről az egész újragondolást, újratervezést. A villamosokkal többször volt probléma, ráadásul a próbaüzem ideje alatt a Margit hídon egymás után dőltek ki a felső vezetéket is tartó villanyoszlopok. Ababotondot tették felelőssé, a vezérigazgatónak fel kellett állni a székéből. Aki erre a szerepre vállalkozik, az készüljön fel, hogy egy pofozó zsák is kevés néha, mármint annak a kivédése, annak a pofon zuhatagnak. Emberileg azért megpróbálóz, tehát erről a feleségemet kellene megkérdezni, hogy én hogy szoktam hazamenni annak idején ez esti órákban. De nem éltem meg rosszul. Ma már egész másként kellene gondolkodni,
mint gondolkodtunk a 90-es években. Például a kerékpározás brutális elterjedése, és az nem a személygépkocsik rovására történt, hanem a tömegközlekedés rovására történt. Tehát a tömegközlekedésből mentek át vállalkozó szellemű emberek biciklizésre, mert úgy gondolták, hogy nem megfelelő a színvonal és a minőség. És ezt ismerte föl a Vitézi Dávid is szerintem helyesen, hogy kínálati piacot kell teremteni bármi áron, ha tetszik.